Nagy szeretettel köszönt mindenkit, a Kettős Kereszt ketten főzünk. Sziasztok! Pestós tésztát készítünk, aminek az alapja a fűszeres illatú friss bazsalikomlevél. Ez a fogás egy igazi ízrobbanás, ráadásul nagyon hamar el is készül. Tartsatok most is velünk! Nekünk a teraszon van egy nagy cserép bazsalikomunk, ezt fogjuk most leszüretelni. A bazsalikomon kívül szükségünk lesz még tésztára, mi a pennét választottuk, parmezánra, olívaolajra, fenyőmagra, ez kiváltható másra is, fokhagymára, sóra és borsra. A bazsalikom leveleket egy tálba leszedjük. Már most nagyon erősen érezhető ez a finom, aromás illat, tele van vele a konyha. A leszedett leveleket lemértük, nekünk 5 dekagramm lett, így mutat egy tálban ez a mennyiség. A leveleket folyóvíz alatt alaposan átmossuk, és amennyire lehet lecsöpögtetjük. Felhasználásig a megmosott leveleket egy tiszta konyharuhára szórjuk, hogy felszívja a nedvességet. Bő mennyiségű lobogó vízbe 2 teáskanál sót teszünk, adunk hozzá egy kicsi olajat, és mehet bele a 30 dekagramm pennetésztánk. A főzési idő 8-10 perc, addig lepirítjuk a magokat. A pörköléstől a fenyőmag még gazdagabb ízt kap, néhány perc alatt aranybarna lesz, de figyeljünk, hogy ne égjen meg. Az olajos magok sajnos nem annyira olcsók, a fenyőmag különösen nem az, de egyrészt nem kell sok belőle, másrészt helyettesíthető napraforgó maggal, tökmaggal, dióval, kesudióval, esetleg mogyoróval. Amikor ilyen szép a színe, öntsük is ki gyorsan egy kis tálba, hogy ne piruljon tovább a serpenyőben. Közben a pennénk is elkészült, leszűrjük, és folyóvíz alatt kicsit átmossuk. El is kezdhetjük a pesto hozzávalóit bepakolni az aprítógépbe. Be fog ez férni, csak le kell nyomkodni, ehhez viszont valamilyen eszközt használjunk, és ne az ujjunkkal nyúljunk be az éles kések közé. A bazsalikomot a 2 gereszt fokhagyma követi, amit durvább darabokra vágunk. Az olívaolajból 5 evőkanállal csurgatunk hozzá, aztán majd meglátjuk, hogy elég lesz-e. A reszelt parmezánt nem sajnáljuk, 3 evőkanállal bátran szórjunk bele. Végül belemehet a pirított fenyőmag nagy része, a többit tegyük félre a tálaláshoz. A parmezán erőteljes íze miatt sóból elég egy fél teáskanálnyi, borsot pedig nem mindenki szokott beletenni, mi is éppen hogy csak a kiskanál végére teszünk egy keveset. Egyébként pedig pesto nem csak bazsalikomból készíthető, mi gyakran csináljuk spenótból, de akár petrezselyemből is lehet. Itt úgy éreztük, hogy kell még bele egy löttyintésnyi olaj. És most már nem sokáig járatjuk a gépet, hiszen nem célunk, hogy teljesen krémes pépet kapjunk, sőt, eredetileg nem is gépben, hanem mozsárban készítik. Ha a kóstolásnál úgy érzitek, hogy hiányzik még belőle valami, akkor pótoljátok, de nekünk ez így megfelelt. Na, ilyen lett a mi pestónk. Üde, harsányzöld, enyhén darabos, az aromás illata csak úgy húszik be az orrunkba. És mivel mind a bazsalikomnak,
mind a fokhagymának, a parmezánnak, de a fenyőmagnak is igen határozott markáns íze van, a végeredmény egy kirobbanó ízhatás. Tálaláskor még néhány csepp olívaolaj, és nézzétek, hogy öleli körül a pestónk a pennét. Jöhet a tetejére még egy kis parmezán, és a félretett fenyőmag. És igaz, hogy húsmentes ételt ígértünk nektek, de én az enyémet egy kis sült csirkével azért megdíszítettem. Ha tetszett a videó, ne habozzatok megnyomni a like gombot. Ha a többi videónk is tetszik, és nem szeretnétek lemaradni a további tartalmainkról, iratkozzatok fel a csatornánkra. És ne feledjétek, ketten főzni jó! Sziasztok!